Megednek be nyilvános testületi ülésre, és ide, ebbe a kuporájba tisztelik meg abban, hogy a tévén keresztül sem néz a testületi ülést. Tessék? Miért nem engedik ezt? Azért, mert Mohácsi diktatúra van. Ja? Persze. Ja. Itt a polgármesterek a diktatúrája. Itt aki neki nem kedves, azt minden módon próbálja megalázni, ellehetetleníteni. Lezárja az egész városházat. Mint mohácsi állampolgárok szeretnék részt venni a önkormányzat képviselőtestület ülésén. Simi Gábor, Mohácsi önkormányzat közterületfelügyelője. Miben segít? Hol az egyenruhája? Ebben vagyok, jelvényem van. Ebben van? Így van, ez az egyenruhám. Mint mohácsi állampolgárok szeretnénk bejutni a nyilvános testületi ülésre, és amennyiben megakadályoznak önök törvénysértést követnek el. Kérem, hogy engedjenek be, és a törvényeket tartsák be, és ne hajtsák végre egy diktátornak az utasításait. Amennyiben lehetőség lesz, beengedjük nincs önöket. amennyiben lehetőség. A törvényben nincs ilyen, vendégek a törvényben nincs ilyen, hogy amennyiben lehetőség van. A törvényben az van, hogy minden állampolgárnak szabadon megnézheti. Ön, mint közterületfelügyelő, tudnia kell, hogy önnek nincs joga, bárkit feltartóztatni a városházán, nincsen. A másik az, hogy önnek nincs joga eldönteni, hogy ki lehet részt a testületi ülésen. Ön hivatali visszaélésnek, bűncselekménynek megadva gyanúját követi el, az urak pedig személyi szabadságnak való korlátozását, mert a biztonságőröknek a topkorszakról kötött szerződés alapján nincs jogköre a városházán feltartóztatni bárkit sem, ameddig jogsértő cselekményt nem tesz. Itt ma mohácsi állampolgárok egy nyilvános testület is szeretnének részt venni. Ön jól tudja, hogy ön a polgármester utasítására nem végezheti semmilyen feltartóztató munkát, hanem csak a képviselőtestület rendelkezésére. Nincs felhatalmazása. És megkérdezhetem, ki adta önnek ezt az utasítást? Meg lehet kérdezni. Ki? Kérdezzem meg. Megkérdezem öntől. Jegyzőasszony, a feladatot, illetve polgármester úr. Tehát jegyző és a polgármester, ez a két törvénytipró. Megkaptuk a listát, ki vehet részt. Nincs ilyen, uram, ezt nem maga dönti el. Nem maga dönti el. Maga egy közterületfelügyelő. Magának nincs. Maga tudja, hogy ott ki intézkedhetne velem szemben, de itt nem. Jó napot kívánok, németi vagyok, és bejelentést szeretnék tenni a mohácsi rendőrkapitányságra. Nem engednek be egy nyilvános testületi ülésre bennünket, sőt az épületben a szabad mozgásunkat is megakadályozzák. Tudni kell, hogy a testületi ülés az nyilvános, kötelezően nyilvános, azon bármely állampolgár megjelenhet, ezt nem lehet megtagadni, képi hangfelvételt lehet ki. Tessék? Itt mi hárman vagyunk, és szeretnék bejutni a nyilvános testületi ülésre, itt valahogy törvényi felhatalmazás nélkül állampolgárokat ezzel jogába megakadályoznak. Szeretném, a mohácsi rendőrkapitányság intézkedne, a törvénysérült állapotot megszüntetni és eljárást indítani azon személyek ellen, akik ezt az egyértelműen törvénytelenséget elkövetik. A önkormányzatunk működése eddig is törvényes volt, szabályos volt, ugye a bizottság, mint a testület működése. Ezután is ugyanígy fogunk működni, és ugyanolyan szabályosan és törvényesen fogunk működni. Aki arra érdemes, hogy ide bejöjjön, az majd be tud jönni. Aki erre nem érdemes, vagy adott esetben nem ide tartozik, az nem fog be. Jó napot kívánok! Jó a bejelentő? Így van, én vagyok a bejelentő. Jó napot kívánok! Gerencsér Ferenc rendőrő, nagy közrendvédelmi osztályvezető vagyok, jelvényszámom 37132. Miben segíthetek? Ma nyilvános testületi is van a városházán. Ezzel szeretnénk részt venni, jogainkat gyakorolni. Én erről előzetesen a lehetőt tájékoztattam levélben is. Felhívta a figyelmét arra, hogy biztosítsa ezt a jogomat, mert én kép és hangfelvételt szeretnék készíteni a mai testületi ülésen, ami közérdekű adat megismerési iránti kéremnek minősül, amelynek az önkormányzat köteles eleget tenni. Ezt mind a polgármester, mind a jegyző jól tudja. Egy tudatos, szándékos jogsértés történik továbbra is. Tudja azt a mohácsi rendőrség is több határozatból, megállapításból, meg állásfoglalásra, hogy közterületfelügyelőnek nincs jogköre a városházán intézkedés alá vonni senkit sem, így jogainkba gyakorolni, szabad mozgásmal korlátozni. A topkorszak körültével kötött szerződés pedig csak arra ruháztatva a biztonságőröket, amennyiben jogellenes cselekmény történik az önkormányzat rendezvényén, mondom, a testületülés nem rendezvény, az egy nyilvános testületülés, az nem minősül rendezvények, akkor lenne esetleg intézkedő jogkörük, de nem sem nekik, sem a közterületfelügyelőnek nem joga, és egyértelműen nem joga eldönteni azt, hogy ki lehet részt itt egy nyilvános testületülésen. Arra hivatkoznak, hogy csak meghívottaknak van fenntartva ülőhely, ilyen nincs. Aki erről intézkedett, az a magába véleményszerűen szándékosan továbbra is fenntartja azt a jogellenes cselekményt, amiről már beszéltem. Tegnap a rendőrség már ugye itt volt, akkor bizottságülések voltak, ugyanezt történt. Átmentünk, megnéztük azt a tévén, amik kiközvetítik, akkor a rendőrség már nem volt jelen a helyszínen. 50 terem volt, közel mentünk a tévéhez, 50 ülőhely volt körülbelül benne a teremben. Az 50 ülőhelyen egyetlen egy ember ült, és ilyen papírok voltak elhelyezve, biztos, hogy meghívott vendégek alapján, hogy meghívott vendégek a fenntartott. Egy szándékos, tudatos
bűncselekmény történik, hogy állampolgárok ne gyakorolhassák a jogait, ne készítsen róla képi felvételt. Remélem szerint erről ez hivatali visszaélés bűncselekmény gyanúját megalapozza, mind a polgármester részéről, mind a jegyző részéről, mind a közterületfelügyi részéről, sőt a közérdekű adattal visszaélés bűncselekmény gyanúját is megalapozza részéről, hiszen még egyszer mondom, a felvételkészítés és a hangfelvételkészítésének kérelem közérdekűadat megismerésének kérelemnek minősül, amit az önkormányzat köteles eleget tenni, tehát ezt is szándékosan, tudatosan megakadályozzák. A biztonsági őrök részéről pedig a személyi szabadság jogellenes korlátozását vélem felfedezni. Ez egy közintézmény, itt szabadon mozoghatnánk, ugye ennek van egy emeleti része is, stb. Itt is szabadon mozoghatnánk. Itt egyértelműen kijelentem, hogy itt bűncselekmény alapos gyanú megalapozott. De hát megalapozom, hogy ön el fog menni tájékozódni, és ismételten azt fogja nekem mondani, hogy itt nem történt semmilyen bűncselekmény, hogy gyanúját nem ismeri meg. Jó, akkor elmegyünk és tájékozódunk. Mi a helyzet? Szeretnék és elmenni tájékozódni. Jön velem, Szeretnék és elmenni tájékozódni. Nem. Miért nem? Úrral megyünk. Meg a tájékozódunk. Jó. A rendőrség elmegy tájékozódik, de hát tudhatjuk, hogy milyen eredménnyel fog ez történni. Az önkormányzatunk működése az eddig is törvényes volt, szabályos volt, ugye a bizottság, mint a testület működése. Ezután is ugyanígy fogunk működni, és ugyanolyan szabályosan és törvényesen fogunk működni. Aki arra érdemes, hogy ide bejöjjön, az majd be tud jönni. Aki erre nem érdemes, vagy adott esetben nem ide tartozik, az nem fog be. Az ön videófelvételen is gondolom egyértelműen látszik, hogy a rendőrség felment. Igen. És gondolom a későbbiekben azt nem tudom mikor. Jött fel a Simics úr, akit kísért egy hölgyet. Én nem ismerem. Hát engem nem kísért fel a Simics úr, érdekes, engem nem kísérnek fel, nem győződtetek meg arról, hogy van a testületi ülésben, ülésszembehely, nem győződtetek meg semmiről, se engem nem kísérnek fel az urak, tehát ez is egy kettős mércének tartom, ami felveti valóban még egyszer mondom, a hivatalos személy általi bűncselekmény valóját, itt hatalmával visszaél, egyesek felmehetnek, kettesek pedig nem. És ez a gyakorlat, ez már így folyik több éve, és ezt a Mohácsi rendőrség is jól tudja, Mohácsváros jegyzője is jól tudja, Mohácsváros polgármester is jól tudja. A közterületfelügyelőnek nincs intézkedés. És a bíróság hogy tudja? Még nem jutott el oda, de el fog jutni. De uram, ön rendőr, ön jól tudja a törvényeket, önnek kap egy bejelentést, akkor nem mondhatja ezt egy állampolgárnak, hogy ebben mi nem szedett bírósági döntést, ebben nem tudok eljárni. Hogy ő nem hivatkoztat. Mohácsi rendőrség is jól tudja, mind a függetlenül pasztaesztőlet megállapításából, mind már hatósági megállapításokból, hogy a közterületfelügyelőnek nincs jogköre intézkedni a városházán. Nincs képviselőtestület által hozott rendelet, határozat, mely alapján felhatalmazta volna a közterületfelügyelő arra, hogy a közintézményben vagyonvédelmi feladatokat lásson el. A polgármester önhatalmulag adta a közterületfelügyelőnek erre a magatartásra az utasítást. Nem tette volna meg sem a polgármester, a közterületfelügyelő nem tehetne eleget. Itt személyi szabadságban korlátoznak embereket a szabad mozgásában, szabad akaratában. Ez egy jogellenes cselekmény, kérem a rendőrséget szüntesse meg. Jó, tehát akkor német úr. Igen? Tájékoztatnám. Ugyanúgy, mint az előző 20-30 hasonló esetben, most is meghallgattuk a bejelentését, felmentem, tájékozódtam az ügyben. Megkérdezhetem, hogy kitől tájékozódott? Közterületfelügyelőtől, nem a Simics úrtól. Igen. Polgármester úrral is beszéltem, valamint tegnapi nap folyamán beszéltem a jegyzőasszonnyal. Igen. Jó? Igen. Merít el a válaszom? Igen. Ebbe a kérdéskörbe, hogy kivel, mikor, mit beszéltem. Jó? Következő a helyzet. Tehát ma nyilvános képviselőtestületi ülés van. Nyilvános, így van? Igen. Jó, ez értettem. úgy működik, hogy van több napirendi pont, különböző dolgok, például a polgár úrnak az utódját most fogják beiktatni. Vélelmezhető törvénytelenül, igen. Hát én nem gondolnám, de ha maga így gondolja, akkor tegyen feljelentést ebbe az ügyben is. Igen. És a napirendi pontokhoz vannak meghívott vendégek. Mivel korlátozott számban áll rendelkezésre ülőhely, ezért míg megérkeznek a vendégek és feltöltésre kerülnek, addig várnak, és utána későbbiekben én azt a választ kaptam, hogy a közterületfelügyelő fog felmenni, és meg fogja nézni, maradt-e szabad hely, és akkor természetesen marad. Tűrtészeti magamat leváljak a szavába, úgyhogy ezt talán videókamerán nem látszik, de talán azon látszik. Igen.
Uram, ezt a polgármester dönti el meg a közterületfelügyelő, hogy mikor van ülőhely. Hát nem szégyellik magukat ezt a magyarázatot, elfogadja, hogy egy polgármester dönti el, majd uram, bemegyek a terembe, és ha nincs benne ülőhely, akkor esetleg majd kiküldenek, de ami már magába törvénytelen. De az, hogy előre a polgármester meghatározza, hogy a közterületfelügyelő dönti el, hogy itt az épületben szabadon mozoghatok, és a testület is részt vettek, uram, ez maga a röhely, érti? Ezt a rendőrség valóban tudomásul ezt is elfogadja, miért nem önrészre is megalapozik a bűncselekménynek a gyanúja, hogy tudatosan, szándékosan nem jár el. Uram, nehogy már ezt a polgármester döntse el, és nehogy egy közterületfelügyelő. Hát nem szégyelik magukat? Hát ez nem felvilágosítás, nem tájékozódás, ez kettős mérce, uram. Hát 5 éve nem tudok egy testületülésre bemenni. Egyszer mentem be, arról rendőrség jogtalanul vitt el. Hát uraim, most már jó lenne 5 év után végre a jogaimat tudnám gyakorolni. Nem joga a polgármesterek eldönteni, hogy ki vehet részt a testületülésen. De jól tudja ön is, jól tudja, tudatosan, szándékosan történik meg mindaz, ami történik. Ez egy jogellenes cselekmény, amely felveti, megalapozza a bűncselekmény gyanúját a polgármester, a jegyző, a közterületfelügyelő részéről. Ezért a rendőrségnek kötelessége eljárni. Ennyiben ön úgy gondolja, hogy az, hogy ő nem tud feljutni, ez a hatásköré úgy gondolom a kormányhivatalnak a hatáskörébe tartozik, ugye, hogy az önkormányzatnak a felügyelő szerve. Kormányhivatal ugyanolyan bűnpártoló, mint a bácsi rendőrség. Tehát a kormányhivatalnál tud ezügyben panaszt tenni, akkor pontosítsuk. A kormányhivatal már a rendőrség tudomásra hozta meg az önkormányzat számára, és ez törvénytelen. Ön elfogadja a polgármesterek egyértelműen lelepezett hazug állítását, meg az enyémét azt nem. Hát egyszerűen milyen kettős mérce, uram? Nem lehet korlátozni a testületésen résztvevőknek a létszámát, és az, hogy ki vehet részt. Diktatúrában szokás az, hogy nyilvános testület megszabják, az, hogy ki lehet benn. Uram, ez ma magában röhely, érti? Egy nyilvános testület megszabják, az ki lehet benn. Akkor mitől nyilvános? Még egyszer akkor elmondom, tehát meghívott vendégek vannak, és amennyiben marad. Nem amennyiben, uram, most megkezdjük a testület, és kérem a rendőrség menjen fel, mert nyugodtan belépett, meg be lehet menni nyilvános testület ülésbe közbe, és ki lehet menni, és győződjön meg arról, hogy van ebben ülőhely, és amennyiben van, kérem biztosítsák a jogaimat. Segítsenek abban, hogy jogaimat gyakoroljam. Nem fogok itt szobrozni, hogy majd egy óra múlva, vagy 10 perc múlva, aki most nem jött a testületülés kezdetére, az később se fog eljönni. Tegnap itt volt a rendőrség, elmondtam a bejelentésemben, kamerázó van, tegnap átmentünk bizottságba, és megnéztük a tévén keresztül, hogy hányan vannak benne a teremben. Az 50 ülőhelyen, uram, egy ember ült. Ez megint hazudnak, és fél akarják vezetni a rendőrséget, hogy ne biztosítsa az a jogaimat. Menjünk most föl, uram! Rendőrség biztosítja a jogomat, először szabad mozgásomat biztosítsa ebbe az épületbe. Mondtam, hogy ez az embereknek semmilyen jogköre nincs itt feltartóztatni, és biztosítsa a jogaimat. Ha van benne ülőhely, uram, Én fölmentem, tájékozódtam, én nem fogom megzavarni a képviselőtestületet. Uram, nem kellene megzavarni a testületés, bárki bemehet, kijöhet bármikor. Érti? Bármikor bejöhet, kimehet. Most menjünk föl, testületés már elkezdődött, bizonyosan, ha van benne ülőhely, kérem a rendőrség biztosítja jogomat. Ne hogy már ezt a közterületfelügy döntse el megint, meg a polgármester, hogy mikor lesz benne ülőhely, akkor, amikor nem tudok már részt venni. Én ezt a tájékoztatást kaptam. Hát uram, ezért kár önöket kihívnom, uram. Én ezt azért mondtam el önnek, tehát amennyiben... Nem amennyiben, uram, ezt jól tudja, hogy később... kormányhivatalnál panasszal élhet ebbe az ügybe. Én bűncselekmény, illetve szabálysértés megalapozott gyanúját nem állapítottam meg a helyszínen. Ez felveti videóval rögzítjük az felveti az ön részről a bűncselekmény magazott gyanúját. Az egész esetet videóval rögzítjük. Igen. Tehát innentől kezdve, hogyha ön bármilyen feljelentést kíván élni, esetleg panasszal kíván élni, természetesen bármilyen hatóság vagy szervezet részére... Eltakarítja innen az urakat az útból? Nem takarítom. Miért nem? Megkérdezte a polgármestertől vagy jegyzőtől, hogy milyen alapon, van a jogi alapja az uraknak itt állni? Van? Nincs. Tájékoztam. Adod erre a magyarázatot? A hatóság mondta azt, hogy jogellenes cselekmény folyik. A független rendészeti panasztáspület az nem egy hatóság. Az egy civil rendőrkapitány is megállapította már. Mit? A legutóbbi határozatában azt, hogy közterületfelügyelőnek valóban nincs jogkerét fönnállni, de valamennyi rendőrkapitányság is megállapította ezt, uram. Akkor ki kell még magának? Most bírósághoz is forduljak? Hány papír kell magának? Uram, jól tudja, elmondtam, ez intézkedési megalapozza az ön részéről. Távolítsa az urakat innen az ajtóból. Nézze, maradjuk annyiban, hogy maga tudja maga jogait, én tudom a saját kötelességeimet. Én tudom azt, hogy mit nem tudja. Mikor van a rendőrnek intézkedési jogosultsa? Akkor, hogyha az alapos gyanúja felmerül. Ezek szerint, uram, polgártáról azt az utasítást adja nekem, hogy álljak az ajtóba és ne engedjek be senkit, akkor ezt megteltem, és nem követek el semmit. Hatóság? Nem. Miért a polgármester hatóság? A jegyző hatóság? Ő magában? Nem. Úgy látom, hogy még egyszer mondom, a bűncselekmény, ez a szabálysértés alapos gyanúja nem áll fenn, tehát rendőri intézkedésre nincsen szükség. Amennyiben a rendőri intézkedés elmulasztásával kapcsolatban panasszal kíván élni,
most beszélek a kormányhivatallal, legyen szíves, azt mondják, hogy legyen szíves átvenni a telefont, azt mondják, hogy szabad a nyilvános testület. Nem magával szemben, én nem veszem át a kormányhivatalt. A polgárkáros is bejelentette egy jogsértet, kihangolt. Megkérem, hogy a rendőri intézkedés ne zavarja. Nem zavarja, megkérem, nem, önzavarja a rendőri intézkedés, hogy nem jár el. Megkérném, hogy menjen arra. Uram, egy tárgyi bizonyíték arról, hogy egy ismeretlen személynek a telefonbeszélgetés, nem látom ki, hogy... Nem az úgy, már a polgárként, nem. Megkérném, hogy telefonálj, vagy telefonálj, csak menjen arra, hogy németül beszél. Tehát ön szándékosan nem akar egy bizonyítékot meghallgatni arról, hogy valóban törvénysértés folyik. Én azt honnan látom, hogy kivel beszél a polgárról? Hát mert megadja a telefonszám, bemutatkozik. Fölhívom magát és mondok egy nevet, akkor maga Jó, uram, na menjen el innen, legyen szíves, menjen el innen, ezt felháborítod a mohácsi rendőrség részéről. Menjen innen, uram, tudja, menjen a felnéven. Szégyeljük magunkat. Maga tudja, mivel segítetnék a polgármesterek, hogy törvénytől elvigyenek, abba segített. Igen. Nem, át. Viszontlátásra. Tehát a hidegbe kell átmenni az embernek egy másik épületbe, hogy a testületi ülést állítólag itt közvetítik, hát meglátjuk. Hát itt az a külön helység, hát ez a limlob, ahol be se lehet menni. Hát hiába is próbálok bemenni. Hát ez szégyen. Tájékoztatom a közterületfelügyi urat, akkor nézzenek, hogy van a testületi üléshely, mert abban a teremben, ami át kellett mennem, nem lehet bejutni, be van zárva az ajtó. Jó? Nézni, hogy van-e fenntartott helyen kívül még üres? Bementem a terembe, meggyőződtem róla, hogy a lakosság részére fenntartott üres hely nincsen. A gazdasági centrum nyitásáról. Mit? Külön helységet biztosítottak. Milyen külön, ez a külön helység? Egy kuperáj, ami ott van. Az nem egy külön helység, ez egy kuperáj. Biztos vagyok benne. Tehát megvan videófelvétel, menjen oda ön, azt nézze meg, de én oda nem megyek be. Leszeretnék ülni a testületi ülésen. Nem tud már helyet foglalni a testületi ülésen. Sem ön, sem más, tehát nem tudok önnek más mondani. Jó napot kívánok! Én nem tudom, ide be szabad menni? De hát hogy lehet itt egy állampolgár, hogy vegyek itt részt? Hát itt több százezer forintos elektronikus cikkek vannak benne. Igen, hát én nem merek így bevenni, mert akkor esetleg hát... Hát nem, hát ez azért felveszem, hogy milyen kuperáj van itt, és hogy ide akarják a mohácsi állampolgárokat. Ezen keresztül lehessen nézni a létrák, vannak benne műszaki cikkek. Hát azt elhiszem, nincs semmi gond, tehát én ezt megértem, az a szégyen, az a méltatlan dolog, hogy állampolgárokat ide akarnak. Nem engednek be nyilvános testületi ülésre, és ide, ebbe a kuperájba tisztelik meg abban, hogy a tévén keresztül sem néz a testületi ülést. Tessék? Miért nem engedik be? Azért, mert itt mohácsi diktatúra van. Ja? Persze. Ja. Itt a polgármesterek a diktatúrája. Itt aki neki nem kedves, azt minden módon próbál megalázni, ellehetetleníteni. Lezárja az egész városházát, szinte az egész városházát. De hát majd meglátjuk, hogy mikor dől össze ez a kártyavár, már semmi sem tart örökké. Viszontlátásra! Az önkormányzatunk működése eddig is törvényes volt, szabályos volt, ugye a bizottság, mint a testület működése. Ezután is ugyanígy fogunk működni, és ugyanolyan szabályosan és törvényesen fogunk működni. Aki arra érdemes, hogy ide bejöjjön, az majd be tud jönni. Aki erre nem érdemes, vagy adott esetben nem ide tartozik, az nem fog be.